Sometimes I lay under the moon. I thank God I'm breathing. Then I pray, don't take me soon, 'cause I am here for a reason. Sometimes in my tears I drown, but I never let it get me down. So when negativity surrounds, I know someday it'll all turn around, because all my life I've been waiting for, I've been praying for the people to say that we don't wanna fight no more. There'll be no more wars, and our children After one of the events, Kalman took us to the house where my grandfather lived when he was here. And I mean, it's very changed from what it was before, but it was just amazing to see where he lived and grew up, and where all of my great aunt and uncles grew up. And it was just like, it was just being there in the moment and seeing, this is where he came from, and not only just the country, but the actual house. Ez a program, ez egy diákcsere, és ez nagyon fontos, mert ugye külföldön nagyon sokan élnek, akik magyar gyökerekkel rendelkeznek, mondjuk zsidók, akik innen mentek el a háború miatt, a háború után, vagy mások, és nagyon fontos, hogy ismerjenek meg első kézről, személyes élményen keresztül, hogy mit jelent ma Magyarország, és milyen az élet ott, milyen a zsidó élet ott. Annál is inkább, mert nagyon sokszor a külföldi médiában mindenféle hírek vannak, ami valamikor van némi alapja, valamikor semmi alapja nincs. Szóval jó, hogy lássanak, hogy milyen az élet itt, a mindennapi élet, az egyetemistáknak az élete itt Magyarországon. Vetni kell a magakat, és utána majd milyen magas fák fognak ebből kinőni, az majd a jövő, ez a jövőnek a története. Hát nagyon örülök, hogy a Hágárországa programban részt vehettem, amiben főleg magyar gyökerekkel rendelkező zsidó fiatalok jöttek el ide hozzánk, hogy kicsit megismerkedjenek Magyarországgal, a magyar zsidó közösséggel, magyar zsidó fiatalokkal, és aztán egy csere keretében majd magyar zsidó fiatalok is kimennek az Egyesült Államokba. Noé megátkozza Kánaánt, és azt mondja neki, hogy szolgálja lesz a testvéreinek. Tehát így a Kánaán az a szolgált ország, ezért nevezték el a szláv országokat Kánaánnak. Mondom, azt szokták mondani a szakértők, hogy egyszerűen itt egy névazonosság van, a H betű, ami a magyaroknak a latin neve, meg a különböző nyugat-európai nyelveken, a hungárusnak a különböző változatai. Ez adta az ötletet, hogy HH legyen is, és így született a Hágár kifejezés. The students who are studying here in this program, they are coming from the US, from Hungary, from Israel, and they are learning about this particular memory culture which is in Hungary. I wrote an article about the non-remembrance of the Hungarian culture as far as the Holocaust memorialization is concerned. In this talk, what I will be giving, I will be talking about the female perpetrators, those Hungarian ordinary women who participated in the Holocaust, and those who actually remain omitted from the Hungarian historiography, from the memory of the Holocaust, and those who actually live together with us, and their children are actually not necessarily talked about this experience with their grandmothers, who were actually active participants in the Holocaust in Hungary. Ha én visszadok találni a zsidósághoz, és természetesen a visszatalálás ez nem tökéletes, nem vagyok egy tökéletesen vallásos zsidó, ahogy mondjuk ezt mondjuk egy Chabad rabbi mondjuk elvárná, de mégis tudok közelíteni vissza a zsidó kultúrához, a zsidó valláshoz, a zsidó filozófiához, akarom ezt tanulni, van bennem elszántság. Ez azon zsidók számára példa lehet, akik nem kerültek ilyen messze a zsidósághoz, és akkor azt tudják mondani, hogy nézd, itt van ez a srác, ez milyen messziről talált vissza, hát akkor talán nekünk is menni fog.
how a movie that didn't even match my language, that I couldn't understand, still left an incredibly powerful impression on me. Even though I had a girl next to me translating for me every step of the way, if I hadn't have had her there, I still would have been very affected by it. It's a powerful movie, arguably one of the more powerful movies in reference to the Holocaust that I've seen. I couldn't expect more to get from this amazing 2 weeks. For me, it was very exciting to be in Theodore's Herzl house on one hand. On the other hand, it was very important for me as an Israeli and Jew to be in touch with the Jewish community in Hungary. I need to think about all the things I heard and saw here. And now I think Jews are making way to a point in history where they could call themselves Hungarian Jews and be proud of this country. And even though they really have no reason to be. So I think that's what I found most interesting. És engedjétek meg, hogy utolsó momentumként mindenkinek átadjunk egy kis emléket. Let me give a little memory to you every each of you. Mert hogy aki ebben a programban részt vett, Everyone who participated in this project az teljesítette azt a követelményt, amit mi kitűztünk a program résztvevői számára. so everyone who participated accomplished the requirements that we aim for this program. És hogy erről egy tanúsítványt is kiállítsunk. A program sikere meggyőzött minket arról, hogy folytatnunk kell, több országot kell bevonni ebbe az oktatási projektbe, és minél szélesebb körben kell bemutatnunk a magyarországi zsidóság történetét.